Hello! Ez az ügyfélszolgálat? Igen, itt az ügyfélszolgálat. Miben segíthetek? Problémám van az internet kapcsolatommal. Sajnálom. Mi a probléma? Az internet nagyon lassú. Értem. Mióta tart ez? Tegnap reggel óta. Megpróbálta újraindítani a routert? Igen, megpróbáltam, de nem segített. Rendben. Ellenőrizni fogom a fiókját. Köszönöm. Kérem, várjon egy pillanatot. Rendben. Látom, hogy hálózati probléma van a területén. Értem. A csapatunk már javítja. Mennyi időt vesz igénybe? 2 óra múlva rendbe lesz hozva. Jó ezt tudni. Nagyon sajnálom a kellemetlenséget. Semmi baj. Köszönöm, hogy ellenőrizte. Szeretné, ha SMS-ben küldjek értesítést? Igen, kérem. Küldök egy üzenetet, amikor megjavítják. Nagyon köszönöm. Segíthetek még valamiben? Nem, ennyi volt. Rendben. Kellemes napot kívánok. Önnek is. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Üdvözlöm újra. Üdvözlöm. Működik már az internet? Igen, most már rendben működik. Örülök, hogy ezt hallom. Köszönöm a gyors segítséget. Szívesen. Nagyon értékelem a szolgáltatásukat. Örömmel. Ajánlani fogom a cégüket a barátaimnak. Nagyon köszönöm. Viszontlátásra és szép napot kívánok. Hello! Ez az ügyfélszolgálat? Igen, itt az ügyfélszolgálat. Miben segíthetek? Problémám van az internet kapcsolatommal. Sajnálom. Mi a probléma? Az internet nagyon lassú. Értem. Mióta tart ez? Tegnap reggel óta. Megpróbálta újraindítani a routert? Igen, megpróbáltam, de nem segített. Rendben. Ellenőrizni fogom a fiókját. Köszönöm. Kérem, várjon egy pillanatot. Rendben. Látom, hogy hálózati probléma van a területén. Értem. A csapatunk már javítja. Mennyi időt vesz igénybe? 2 óra múlva rendbe lesz hozva. Jó ezt tudni. Nagyon sajnálom a kellemetlenséget. Semmi baj. Köszönöm, hogy ellenőrizte. Szeretné, ha SMS-ben küldjek értesítést? Igen, kérem. Küldök egy üzenetet, amikor megjavítják. Nagyon köszönöm. Segíthetek még valamiben? Nem, ennyi volt. Rendben. Kellemes napot kívánok. Önnek is. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Üdvözlöm újra. Üdvözlöm. Működik már az internet? Igen, most már rendben működik. Örülök, hogy ezt hallom. Köszönöm a gyors segítséget. Szívesen. Nagyon értékelem a szolgáltatásukat. Örömmel.
Ajánlani fogom a cégüket a barátaimnak. Nagyon köszönöm. Viszontlátásra, és szép napot kívánok! Hello! Ez az ügyfélszolgálat? Igen, itt az ügyfélszolgálat. Miben segíthetek? Problémám van az internet kapcsolatommal. Sajnálom. Mi a probléma? Az internet nagyon lassú. Értem. Mióta tart ez? Tegnap reggel óta. Megpróbálta újraindítani a routert? Igen, megpróbáltam, de nem segített. Rendben, ellenőrizni fogom a fiókját. Köszönöm. Kérem, várjon egy pillanatot. Rendben. Látom, hogy hálózati probléma van a területén. Értem. A csapatunk már javítja. Mennyi időt vesz igénybe? 2 óra múlva rendbe lesz hozva. Jó ezt tudni. Nagyon sajnálom a kellemetlenséget. Semmi baj. Köszönöm, hogy ellenőrizte. Szeretné, ha SMS-ben küldjek értesítést? Igen, kérem. Küldök egy üzenetet, amikor megjavítják. Nagyon köszönöm. Segíthetek még valamiben? Nem, ennyi volt. Rendben. Kellemes napot kívánok. Önnek is. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Üdvözlöm újra. Üdvözlöm. Működik már az internet? Igen, most már rendben működik. Örülök, hogy ezt hallom. Köszönöm a gyors segítséget. Szívesen. Nagyon értékelem a szolgáltatásukat. Örömmel. Ajánlani fogom a cégüket a barátaimnak. Nagyon köszönöm. Viszontlátásra, és szép napot kívánok! Hello! Ez az ügyfélszolgálat? Igen, itt az ügyfélszolgálat. Miben segíthetek? Problémám van az internet kapcsolatommal. Sajnálom. Mi a probléma? Az internet nagyon lassú. Értem. Mióta tart ez? Tegnap reggel óta. Megpróbálta újraindítani a routert? Igen, megpróbáltam, de nem segített. Rendben. Ellenőrizni fogom a fiókját. Köszönöm. Kérem, várjon egy pillanatot. Rendben. Látom, hogy hálózati probléma van a területén. Értem. A csapatunk már javítja. Mennyi időt vesz igénybe? 2 óra múlva rendbe lesz hozva. Jó ezt tudni. Nagyon sajnálom a kellemetlenséget. Semmi baj. Köszönöm, hogy ellenőrizte. Szeretné, ha SMS-ben küldjek értesítést? Igen, kérem. Küldök egy üzenetet, amikor megjavítják. Nagyon köszönöm. Segíthetek még valamiben? Nem, ennyi volt. Rendben. Kellemes napot kívánok. Önnek is. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Üdvözlöm újra. Üdvözlöm. Működik már az internet? Igen, most már rendben működik.
Örülök, hogy ezt hallom. Köszönöm a gyors segítséget. Szívesen. Nagyon értékelem a szolgáltatásukat. Örömmel. Ajánlani fogom a cégüket a barátaimnak. Nagyon köszönöm. Viszontlátásra, és szép napot kívánok!